Nyitok egy ablakot. Friss levegő jön be. A szoba gyorsan megtelik levegővel. Kicsit hűvös van, de jó érzés. Hallom a kinti hangokat. Egy madár énekel. Az utca él, de nem zajos. Leülök, és csak figyelek. Nem csinálok semmit. Ez a csend segít nekem. Nyugodtabb leszek ettől. Egy kis rendet csinálok. Összeszedem a papírokat, elpakolom a dolgokat az asztalról, minden a helyére kerül. A szoba tisztább lesz. Jó érzés így látni mindent. Nem kapkodok, lassan haladok. A rend megnyugtat. A munka egyszerű, de hasznos. A végén elégedett vagyok. Kávét készítek magamnak. A kávé illata gyorsan betölti a konyhát. Előveszek egy bögrét, lassan öntöm bele a kávét. Leülök az asztalhoz, megfogom a meleg bögrét. Kortyolok egyet. A kávé erős, de finom. Érzem, hogy felébredek. A reggel így könnyebb. Nyitok egy ablakot. Friss levegő jön be. A szoba gyorsan megtelik levegővel. Kicsit hűvös van, de jó érzés. Hallom a kinti hangokat. Egy madár énekel. Az utca él, de nem zajos. Leülök, és csak figyelek. Nem csinálok semmit. Ez a csend segít nekem. Nyugodtabb leszek ettől. Egy kis rendet csinálok. Összeszedem a papírokat. Elpakolom a dolgokat az asztalról. Minden a helyére kerül. A szoba tisztább lesz. Jó érzés így látni mindent. Nem kapkodok. Lassan haladok. A rend megnyugtat. A munka egyszerű, de hasznos. A végén elégedett vagyok. Kávét készítek magamnak. A kávé illata gyorsan betölti a konyhát. Előveszek egy bögrét. Lassan öntöm bele a kávét. Leülök az asztalhoz. Megfogom a meleg bögrét. Kortyolok egyet. A kávé erős, de finom. Érzem, hogy felébredek. A reggel így könnyebb. Nyitok egy ablakot. Friss levegő jön be. A szoba gyorsan megtelik levegővel. Kicsit hűvös van, de jó érzés. Hallom a kinti hangokat. Egy madár énekel. Az utca él, de nem zajos. Leülök, és csak figyelek. Nem csinálok semmit. Ez a csend segít nekem. Nyugodtabb leszek ettől. Egy kis rendet csinálok. Összeszedem a papírokat, elpakolom a dolgokat az asztalról, minden a helyére kerül. A szoba tisztább lesz. Jó érzés így látni mindent. Nem kapkodok, lassan haladok. A rend megnyugtat. A munka egyszerű, de hasznos. A végén elégedett vagyok. Kávét készítek magamnak.
A kávé illata gyorsan betölti a konyhát. Előveszek egy bögrét, lassan öntöm bele a kávét. Leülök az asztalhoz, megfogom a meleg bögrét. Kortyolok egyet. A kávé erős, de finom. Érzem, hogy felébredek. A reggel így könnyebb. Nyitok egy ablakot. Friss levegő jön be. A szoba gyorsan megtelik levegővel. Kicsit hűvös van, de jó érzés. Hallom a kinti hangokat. Egy madár énekel. Az utca él, de nem zajos. Leülök, és csak figyelek. Nem csinálok semmit. Ez a csend segít nekem. Nyugodtabb leszek ettől. Egy kis rendet csinálok. Összeszedem a papírokat. Elpakolom a dolgokat az asztalról. Minden a helyére kerül. A szoba tisztább lesz. Jó érzés így látni mindent. Nem kapkodok. Lassan haladok. A rend megnyugtat. A munka egyszerű, de hasznos. A végén elégedett vagyok. Kávét készítek magamnak. A kávé illata gyorsan betölti a konyhát. Előveszek egy bögrét. Lassan öntöm bele a kávét. Leülök az asztalhoz. Megfogom a meleg bögrét. Kortyolok egyet. A kávé erős, de finom. Érzem, hogy felébredek. A reggel így könnyebb. Nyitok egy ablakot. Friss levegő jön be. A szoba gyorsan megtelik levegővel. Kicsit hűvös van, de jó érzés. Hallom a kinti hangokat. Egy madár énekel. Az utca él, de nem zajos. Leülök, és csak figyelek. Nem csinálok semmit. Ez a csend segít nekem. Nyugodtabb leszek ettől. Egy kis rendet csinálok. Összeszedem a papírokat, elpakolom a dolgokat az asztalról, minden a helyére kerül. A szoba tisztább lesz. Jó érzés így látni mindent. Nem kapkodok, lassan haladok. A rend megnyugtat. A munka egyszerű, de hasznos. A végén elégedett vagyok. Kávét készítek magamnak. A kávé illata gyorsan betölti a konyhát. Előveszek egy bögrét, lassan öntöm bele a kávét. Leülök az asztalhoz, megfogom a meleg bögrét. Kortyolok egyet. A kávé erős, de finom. Érzem, hogy felébredek. A reggel így könnyebb. Nyitok egy ablakot. Friss levegő jön be. A szoba gyorsan megtelik levegővel. Kicsit hűvös van, de jó érzés. Hallom a kinti hangokat. Egy madár énekel. Az utca él, de nem zajos. Leülök, és csak figyelek. Nem csinálok semmit. Ez a csend segít nekem. Nyugodtabb leszek ettől. Egy kis rendet csinálok. Összeszedem a papírokat.
Elpakolom a dolgokat az asztalról. Minden a helyére kerül. A szoba tisztább lesz. Jó érzés így látni mindent. Nem kapkodok. Lassan haladok. A rend megnyugtat. A munka egyszerű, de hasznos. A végén elégedett vagyok. Kávét készítek magamnak. A kávé illata gyorsan betölti a konyhát. Előveszek egy bögrét. Lassan öntöm bele a kávét. Leülök az asztalhoz. Megfogom a meleg bögrét. Kortyolok egyet. A kávé erős, de finom. Érzem, hogy felébredek. A reggel így könnyebb.